késni. Ja, Norbi szakasz. Atis, figyelj ide. Hoppá. Videó. Ja, akkor nem mehet. Jó, na, ássuk. Itt egy csapda, ezt már kiássuk. Norbiék elkezdték, és akkor mi meg csapdát csináltunk belőle. Értik, gyerekek? Igen, itt. Itt van. Jó, és most álljuk egy másik csapdát. Nézzék. Olyan vagyunk, mint a felfedezők, vigyázzunk. Jó. Én a Fred, ő meg a Bozon. Aha, Bozon. Mi? Na, mi van? Én vagyok a Fred, ő meg a Bozon. Nem tartod a csoncsatban.